El kell távolítanunk a szennyeződést. Nyugodt, csak haladjunk. Te menjél elől, rajtad van maszk. Csípol. Az jó, ugye? Kiürítési terv, foganatosítottátok. Nem sejtenek semmit. Tartsuk a formációt. Nekem még van hajam. Óvatosan közelítsük meg. Nem jó, de nem kritikus. Ismerjük meg a szennyeződést. Az objektum kritikus állapotban van. El kellett volna olvasni a kisbetűs részt, amikor elmentem polgármesternek. Precízen kivágjuk, mint a szikérrel csinálnánk. Nincs benne Magyar Péter? Gagyi. Baszki, ez megint csak a hülye propagandájuk. Jó, hát ez nagyon különös, megkaptam akkor kinyomtatva azokat a linkeket, amit az oroszok legutóbb e-mailbe elküldtek, és nem mertem ráklikkelni, szóval tényleg fogták magukat, és képesek voltak, és kinyomtatták az internetet. Igazából tök felesleges volt, van még 20 megám, de igazából meg tudtam volna nézni. Bár színes. Oké, akkor elküldöm én is nekik a hírcsárda cikkeket. Jó, akkor ez mehet nyomtatásba. Zelenszky végre bocsánatot kért a magyaroktól, már 2 éve. Na, ez így jó lesz. Várj, valami még hiányzik. Annyira jó, hogy vannak még hiteles hírforrások, anélkül szerintem nem hinnék kell, hogy igazi. Közmédia humanitárius segélyt nyújtott Oroszországnak. Egy nagyobb összeg. Ilyenre szerintem van értelme adófizetői pénzt költeni. Jobb, mint egy zebra. Na, így már jó. Utánvét, és akkor orosz nagykövet, csak feles tudja a címüket. Mindegy, küldöm akkor a külügyminisztériumnak. Biztos megkapják. Mehet is a postázóban.